kis angyal, kezemen is fognak, megtartó Úr Jézus, rám is mosolyognak. De én nem lehetek, mégis nem lehetek betlehemi nyája, őrző pásztor gyerek, magyar földön járó, el is múlt az régen, hogy az a csillag ragyogott az égen. Van most csillag elég, de úgy egysem ragyog, nem énekelnek már mennyei angyalok. Úr Jézus elébe elmegyek én mégis, 100 nap és 100 jel, ha mindig mennék is. 100 nap és 100 jel, de nem is kell járnom, odalépít engem az én imádságom. Miért tegyek felébe, megköszönni szépen a sötét világra, hogy leszállok értem. Megmondanám neki, életem halálom, már csak ezen túl mindig őt szolgálom, megsimogatom, tudom, szerető szemével, megtelik szívem elével. Megtartó Úr Jézus édes mosolyával, karácsony estéjének nagy boldogságával.